Van most egy perced már? Persze, persze, figyelek. Na, karácsony. Ja, most ivott édesanyja 12-szer. Mit szeretne? Te mit szeretnél? Hát anyám azt szeretné, hogy legyünk nála szenteste. És ez neki nagyon fontos valami miatt? Hát anyám szereti, hogyha egyben van a család. Nem biztos, hogy érzékeli, hogy kirepültem. Jó, ez tényleg nehéz. Jó, de tényleg egyedül van, szóval ezt értem, ezt a részét. Az a kérdés, hogy te mit szeretnél, mi a kívánság anyukád részéről? Értelemszerűen édesanyám is nagyon szeretné, hogyha ott lennénk szenteste, ott lesznek a tesómék, ott lesznek gyerekek, stb. Tehát lesz egy valami. Én szívesen megyek hozzájuk. Biztos, hogy valamikor az ünnepek alatt szeretnék náluk lenni, segíteni is nekik, de az az igazság, hogy annyit még nem ér meg, hogy akár édesanyád rosszul érezze magát. Az lenne a legjobb, hogyha úgy is megyünk vasárnap anyukámékhoz, megbeszéljük velük. Jó? Lehet, hogy akkor segítek neki 22-én a piacra menni, vagy 23-án a fával kapcsolatban valamit. Szóval tudok segíteni előtte, és akkor 25-én vagy 26-án mindenképpen menjünk hozzá. Ez nekem fontos. Tehát, hogy nem, de mondjuk, ha 24 ott, akkor 25 nálunk. Ez talán vállalható. Neked? Hát én is töltenék azért valamennyi időt a családdal. Mert az tényleg ritkán van, hogy egyszerre össze tudunk gyűlni, meg egy helyen vagyunk. Tehát úgy, hogy ketten külföldön laknak, meg egyébként is vidék, szóval ez egy necces téma. Nem tudom, hogy az mennyire extrém, hogyha összeresztjük őket. Jó. Nem tudom. Csak egy ötlet volt. Nem tudom. És figyelj, most vasárnap ezt is bedobhatjuk, lehet, hogy van kedvük így közösen találkozni, lehet, hogy nincs, ezt tényleg beszéljük meg, nem tudom. Ebben benne lehet az is, tudod, hogy akkor ilyen színű dísz, meg olyan színű dísz, meg ezt énekeljük, meg ilyen csengő, meg olyan, de ez mindenhol más szokás, de... Persze. Jó. Tudod, végig, hogy beszélünk róla, igazából azon a fejemben, hogy tudod, mit csinálnék szívesen? Ketten? Elmennék vele túrázni. Gyönyörű, ami havastájon sétálnánk, túráznánk, de azt hiszem, hogy most ezt nem tehetjük meg. De nekem ez is oké, hogy mi ezt csinálnánk, és megtesszük majd 27-én, vagy 28-án, vagy elmegyünk egy újévi túrára, vagy bármi. Csak ezt ne hagyjuk ki. Szeretem, amikor ilyen piros lesz az arcod a ideg levegőtől, meg akkor viszünk tehát mindent. Figyelj, bármilyen is lesz, utána lesz egy isteni túrán. Egyébként meg szép lesz jó. A karácsony. Ez mindenért kárpotolni fog, az biztos. Jó, akkor átgondoljuk, vasárnap beszélünk édesanyámékkal. Oké? Dr. Lukács Lizával beszélgetünk kötődési stílusokról. Látunk egy jelenetet, amiben két ember kapcsolódása harmonikusnak tűnt. Mi hozza el ezt a harmóniát? Milyen jeleket érdemes figyelni, ha szeretnénk a szemünket erre élesíteni? Igen, két biztonságosan kötődő embert láttunk itt végre. És talán feltűnő lehetett az, hogy nem kezdtek el személyeskedni, míg korábban inkább elvitték a szituációt. Itt ott arról beszéltek, ami a téma volt. Megjelentek a kölcsönös tükrözésnek a jelei, megpróbálták megérteni egymást, mit jelent a másiknak, mit jelent egy harmadik félnek, amilyen döntést ők fognak hozni. Próbálták keresni a kompromisszumot, és ami talán még feltűnő lehetett, hogy hogyan érezték magukat a szituációban. Mindenki jól érezte magát, alapvetően, és ez fontos a biztonságos kötődésre elmondani, és mindenki itt egy kicsit le is csekkolhatja magában, hogy ő hol tart ezekkel a kötődési stílusokkal, hogy a biztonságosan kötődő ember az azt mondja, hogy én oké vagyok, de másik is oké. Jó, jóban van önmagával, és azt mondja, hogy az emberek is általában rendben vannak. És ez nagyon fontos, mert az összes többi stílusnál ott ezt nem tapasztalhatjuk. Az elkerülő stílusú ember, ő azt gondolja, hogy ő oké, de mások nem. Az ambivalens, szorongó ambivalens kötődésű, ő azt gondolja, hogy mások okék, de ő nem,
és éppen ezért behúzódik alájuk. És a negyedik féle típus, van még egy negyedik féle, az egy bizonytalan kötődési fajta, a félelemteli. Ő pedig azt gondolja, hogy ő sem oké, és mások sem oké, tehát ott a teljes bizalmatlanság van a kapcsolatban. Mennyi annak az esélye, hogyha valaki nem egy biztonságos kötődést tanult kisgyerekkorában, akkor később egy új kapcsolatban, egy új barátságban, egy új munkahelyen mégis sikerül valahogy tovább lépni és eljutni egy ilyen biztonságos kötődési stílus megtalálásához? Ilyen nagy általános esélyek nincsenek, mert hogy mindenkinek van esélye, de mégsem mindenki indul el ezen az úton. Sokszor azért nem, mert nem tudják, hogy el kéne indulni bármilyen úton is. Sokszor pedig azért nem, mert ez nem egy könnyű út. Ez önmagunkon, a saját élményeinken keresztül vezet. Azon, hogy amilyen élményeket szereztünk a szeretettel, a biztonsággal, a bizalommal kapcsolatban, és hát bizony rá kell néznünk az egykori kapcsolódásainkra, az egészen korai kapcsolódásainkra is, és utána is végig az összes fontos kapcsolatunkra, mert ezek a kötődési minták, ezek olyanok, hogy így lemásolják magukat a kapcsolathoz illő, illeszkedő formában, tehát a jellegének megfelelő formában, megjelennek a párkapcsolatainkban, a szülő-gyerek kapcsolatunkban, de ugyanúgy a baráti kapcsolatokban, a kollegális viszonyokban is. Az alapvető mintázatok, az alapvető jellegzetessége egy-egy mintázatnak, mondjuk, hogy szorongunk-e, hogy félünk-e a kapcsolat elvesztésétől, hogy önmagunkkal hogyan vagyunk, ez beleíródik és megjelenik mindenféle kapcsolati relációban. Ez azt is jelenti, hogyha otthonról hozunk egy mintát, akkor nagy esélye van ennek a másolásának, hogy a saját gyerekünknek is átadjuk azt a típusú mintát. Mit tettünk azért, hogyha tudjuk magunkról, hogy nem biztonságosan kötődünk, és szeretnénk mégis a gyerekünknek megadni a lehetőségét, hogy ő biztonságosan kötődjön, hogy ezen az úton ne később kelljen nagy munkával átmennie. Szülőként milyen eszközeink vannak? Nagyon fontos, hogy ezeket a mintákat mi is kapjuk, hiszen a kötődési élményeken keresztül szerzünk tapasztalatot az emberi kapcsolatokról, és amíg nem tudjuk, hogy nem vagyunk tisztában azzal, hogy nekünk milyen a kötődésünk, addig nagy az esély arra, hogy ezt továbbadjuk. Tehát szerintem minden, annak is, akinek biztonságos a kötődése, is jó lenne ránézni arra, hogy milyenek is a kapcsolódásaim. A jelenlegi kapcsolataink is lehetnek egyfajta tükör, amiben belenézünk, és megnézzük, hogy milyen hasonlóságok vannak közöttük, de ne azt figyeljük, hogy ők mennyire, az egyes emberek mondjuk mennyire hasonlítanak a kapcsolataink, vagy ugyanolyanokat választunk-e, hanem hogy mi hogyan érezzük magunkat a kapcsolatainkban, és azok között van-e hasonlóság. Mert ezek fogják megmutatni, hogy hol lehetnek esetleg ilyen kötődési sebeink, hiányaink. És belenézünk a kapcsolataink által elénk tartott tükörbe, akkor már egy lépéssel előrébb is vagyunk. Lehet, hogy azt fogjuk megállapítani, hogy a kötődési mintánk biztonságos, ilyet kaptunk eleve a szüleinktől, utána ezt erősíti meg az összes többi kapcsolatunk, és majd ezt is fogjuk továbbadni. Azonban van olyan variáció, hogy bizonytalan alapokkal indulunk, és utána ez át tud változni biztonságossá, de ez nem megy magától, ezen dolgozni kell. Ennél az első legfontosabb a felismerése annak, hogy ez egy bizonytalan kötődés, mert én úgy látom, hogy a legtöbb probléma az ott keletkezik, hogy eltagadjuk ezeknek a létezését. A szőnyeg alá söpörjük, hogy milyen gyakran halljuk ezeket a mondatokat, hogy ó, az már régen volt, minek foglalkozni vele, nézzünk inkább előre. Csak ezzel az a probléma, hogy amikor valami fáj vagy hiányzott, és ott keletkezett egy negatív élmény, egy érzelem, akkor az nem múlt idő, az jelen idő, mert ott van velünk mindaddig, amíg az zavar, amíg azt újra lejátszuk a kapcsolatainkba. Tehát itt valójában lehet, hogy régen történt dolgokról van szó, de azok mégis jelen idejűek. Tehát valójában a jelennel foglalkozunk akkor is, hogyha a múltból emelünk fel egy-egy szálat ahhoz, hogy megértsük önmagunkat, megértsük a kapcsolatainkat, és azt, hogy mi mit adunk tovább. Hogy lehet akkor eljutni oda, hogy tudjuk magunkról, hogy mi milyen kötődési stílussal rendelkezünk? Hogyan tud segíteni az új könyved, hogy megtaláljuk ezt? Mik azok a fogódzók,
amik segítenek minket, gondolom engem is, a nézőket is nagyon érdekli ez, hogy oké, de akkor én hol vagyok? Hát egyfelől be tudjuk majd azonosítani magunkat. Egy hosszasabb leírás lesz ezekről a kötődési típusokról. A teljesen hétköznapi élethelyzetekben megnyilvánuló viselkedésformákról, érzésekről, hogy hogyan viselkedünk felnőttként, párkapcsolatban, szülőként, hogyha ezzel vagy azzal a kötődési mintával éljük az életünket, hogyan jelenik ez meg a kapcsolatainkban. És a könyv kitér majd arra is, hogy milyen gyermekkori élmények járulnak hozzá ahhoz, hogy ilyen vagy olyan stílusú kötődés kialakuljon. Részletesen lesz benne szó arról, hogy milyen féle kapcsolódás a szüleinkkel, milyen anyai magatartás, milyen apai magatartás vezet oda, hogy biztonságos vagy bizonytalan kötődési mintázat alakul ki. Nagyon várom, hogy én is kézbe vessem a könyvet, és megnézhessük ezeket. Hogyan olvassuk a könyvet? Mi legyen a módszerünk, hogy a lehető legtöbbet vegyünk ki belőle? Érzőn. Értőn is, de tovább kell lépnünk a megértéstől az érzés, az átérzés, az újra átélés felé. Amit sokan egyébként nehéznek tartanak, még egy terápiás helyzetben is, hiszen lehet, hogy olyan élményekhez kell közel kerülnünk, amiktől igyekszünk éppen, hogy eltávolodni. Csak azt ne felejtsük el, hogy lehet, hogy ezek az élmények, amikor értek minket, akkor még gyerekek voltunk, és nem tudtuk ezeket elhordozni, de ma felnőttként már el fogjuk tudni ezeket hordozni. És hogy a legfontosabb az, hogy ne tagadjuk el. Tehát, hogy lehetnek kötődési sebeink. És ez még egy nagyon fontos mondani való, hogy azért, mert kötődési sebeink vannak, attól még nem vagyunk betegek. Az arra épülhetnek adott esetben olyan akár pszichés problémák, akár ilyen pszichés funkciózavarok, de ettől még nem vagyunk betegek. A könyvben is lehet majd látni azt, hogy a legjóindulatúbb kapcsolatokban is alakulhatnak ki bizonytalan kötődési mintázatok. Tehát ne úgy kezeljük ezt, mint egy óriási hátrány, egy hiba, egy seb, amivel indulunk. Sebnek seb, de ezt a sebet be tudjuk gyógyítani. De csak úgy fogjuk tudni, hogyha érzőn fordulunk önmagunk felé. Nagyon szépen köszönöm. Akkor az értő olvasás után itt az új készség az érző olvasást, úgyhogy a nézőknek is érző olvasást kívánok, és jó élményeket.